Szervusztok! Új hét, új év, mindenkinek boldog új esztendőt kívánok, hiszen mire ez a videó kikerül a közösségi felületekre, addigra már reményeink szerint 2026-ot írunk. Komoly várakozásokkal tekintek az új esztendő elé. Magamnak 3 nagyon fontos célt fogalmaztam meg üzleti szempontokból. Az egyik az, hogy szeretném, hogyha a Masped logisztikának a 2026-os évben sikerülne bővítenie az ügyfélportfólióját. Erre az elmúlt év végén megtett lépéseink azt gondolom, hogy jó esélyeket adnak. A másik számomra fontos cél, hogy a Masped logisztika adminisztratív folyamatait lehetőség szerint teljes mértékben tudjuk digitalizálni. Azaz az év végét úgy szeretném majd zárni, hogy olyan adminisztratív feladatok, amelyhez közvetlen emberi közrehatás szükséges, csak nagyon-nagyon szűk körben, és inkább ilyen kompetenciacenter, ügyfélszolgálat jelleggel legyen csak szükség. A harmadik cél pedig az, hogy a korábban megkezdett és nagyon szépen haladó controlling automatizálási projektünket a végéhez eljuttassuk, azaz a társaság egy nagyon áttekinthető pénzügyi működés mellett egy nagyon jól tervezhető, a különböző változásokra reagálni képes modellekkel rendelkező, és ezeket a modelleket automatikusan futtatni képes rendszerrel és rendszerben működhessen. Na hát ez a 3-as cél, amit így üzletileg megfogalmaztam. Időről időre majd tervezem, hogy be fogok számolni a fejleményekről. Remélem, hogy érdekes és kihívásokban gazdag, eredményes új esztendőt várhatunk 2026-ra. Mindenkinek sok sikert kívánok, és örülök, hogyha a továbbiakban is követitek a csatornámat és a velünk kapcsolatos híreket. Szervusztok!